Egységesítse az országok eltérő útdíjfizetési rendszereit az OMV SmartPass szolgáltatással. Útdíjfizetési megoldás a tehergépjárművek számára, leegyszerűsítve ezzel az útdíjfizetést. A szolgáltatás számos előnyt kínál önnek, mint például az útdíjköltségek kiszámlázása az OMV üzemanyagkártyaszámlán, folyamatos ügyfélszolgálati támogatás, folyamatosan bővülő lefedettség és még sok más. Használja az EETS technológiát Európa díjköteles útjain haladva, amely leegyszerűsíti az útdíjfizetést. Az OMV SmartPass egységesíti az országok eltérő útdíjfizetési rendszereit, így elég egyetlen fedélzeti egységet használni. Mindezt egyszerűen kezelheti a telefonján keresztül, hiszen minden fontos funkció könnyen elérhető a felhasználóbarát mobil alkalmazásban. Ha szeretne többet megtudni a szolgáltatásról, keresse fel kollégáinkat telefonon vagy e-mailben.